Na, sziasztok, drága barátaim! Egy kis betekintés a öntözőrendszer építésébe. Itt a kutunk. Ez a szívócső. Egyelőre a szivattyút levettem, mert össze kell építeni majd a hidroforos tartállyal, meg a nyomáskapcsoló, meg ilyen apróságok, meg szűrő, meg ilyenek. Ez a leágazásunk lesz majd a egyik oldalon, ami majd öntözi a szőlőt. Onnan a Misi autója áll, ott az egyik vége, így elalagva. És a másik végét azt nem is tudom megmutatni, mert az 170 méterrel arrébb van. Illetve két sor gyümölcsfa, illetve még egy sor, középen egy támrendszer lesz majd még kiépítve, ahol majd az ilyen bogyósok lesznek, tehát ilyen málna, ribizli, fekete ribizli, némi szőlő, áfonya, szeder, egész végig. Már elő vannak az oszlopok készítve, már csak betonozni kell. Hát, hogy mondjak egy nagyon jó hírt is, itt egy fekete ribizli bokrunk lett volna, de ugye még a kerítés még mindig folyamatban van, így bejönnek a nyuszik, és ügyesen végig csócsálták a szárt, ugye vissza kell még vágjam, szerintem még menthető, alsó rügyről ez még szerintem ki tud majd hajtani. Nagyon szépen megrácsálta, nézzétek meg. Na mindegy, a lényeg most az öntöző rendszer, tehát maga a gerincsövünk, ami a földbe megy, az egy 32-es LPE cső, és a leágazásai az visszaszűkül 25-re egész a csapig. Itt meg tudom nektek mutatni. Visszaszűkül egész a csapig, ez 25-ös, még itt alul. Húztam rá egy ilyen redőnygurtnyinak a műanyag csövét, hogy merevebb legyen a LPE cső, mert különben elbukik. És akkor egy csap, T-dom, és akkor két oldalra megy majd a 20-as csepegtetőcső. Illetve még beiktattam egy kerti csapot is. Tehát ott is 32 gerincről indulunk, visszaszúrjuk 25-re, és akkor arra van ráépítve egy kerti csap. Hogy ez is legyen, hogyha esetleg szükség lesz rá. Már pedig valószínűleg szükség lesz rá. Úgyhogy így néz ki most a rendszernek az egyik ága. Csak mondom, mielőtt betemetem, ezt nektek megmutatom, hogy is néz ez ki. Tehát túl mélyre nincs ásva, egy ilyen 25 cm-re, hogy hát jó, hogy 25 cm-re van leásva. És akkor a szőlőnek az egyik támrendszere, azt úgy találtam, hogy ne kelljen külön támrendszert építeni, így a kerítésre lesz majd szépen felfutatva, mert ugye vadháló kerül majd rá az oszlopokra, és három vezérdrót, és a közelső vezérdrót az ilyen 80-90 cm magasságba fog húzódni, és a szűrőnek a két karját majd erre fogom majd rávezetni, illetve a öntöző cső is erre lesz majd szépen rá fogatva. Le van most a két vége vakdugózva, hogy miután összeraktam, nyomást próbáztam a rendszert, mondom, hogy ha valami folyás van, vagy eresztés, vagy bármi, akkor azt még a beásás előtt tudjam orvosolni. Egyetlen egy hibát találtam, de azt újra összeraktam, és az is már jó lett. Már el vannak ültetve a szőlők, tehát 110 tűke szőlő már el van ültetve, egész végig hosszan. A port a másik végéig, majd kaszáltam is itt ott, mert már erősen nőtt a fű. Tehát úgy van, hogy 50x50x50-es lukat ástunk, illetve ásattunk itt egy-két cimboránkkal, és egy olyan 50 centi mélyre körülbelül le vannak iszapolva a vesszők, a venyigék, és hogyha igaz, ez majd egy a május közepe
június eleje tájékán, hogyha legyökeresedik, akkor elkezd majd hajtani. Némelyikből már csíptem le kicsit, csak úgy próbaképpen, hogy zöld, de tehát egyelőre úgy néz ki, hogy élnek. A bimbó is már meg van duzzadva, hát reménykedek benne, hogy egy öntöző rendszerrel nem fog kiszáradni, és szép gyökeret fog majd ereszteni nekünk. Csak későbbiekben ez majd jó termés fog eredményezni. Na, úgyhogy csak mondom ezt nektek, így még megmutatom. Még végigmegyek hajta egyszer. Hát itt az a lemez az azért van itt, mert pont a árok vonalába esett az egyik fekete ribizlinnek a ütetése, de hogyha majd beleszásol szépen a gödör, akkor ezt a lemezt majd innen kihúzom. Csak addig, hogy ne folyjon szét a föld meg a víz róla túlságosan, hogy tudjunk öntözni addig is. Na jó, akkor innen folytatjuk. Jó reggelt kívánok a kedves nézőknek! Az elmúlt néhány napos munkahelyzet jelentését fogom nektek előadni. Az előző napokban nektek megmutattam, hogy ki volt ásva maga az öntözőrendszernek a helye. Sikeresen be is állítottam, illetve be is ástam. Úgyhogy a hosszoldali szőlőlugastok a kerítés lesz egy kiállás. Itt egy másik kiállás, mondjuk növölcsfáknak ez le van magdokozva, itt most nem tettem még rá a továbbiakban. Még egy kiállás ide a középső sornak, itt már le is lettek téve az oszlopok. Arra is, és a másik oldalra is, úgyhogy ez 130 méter hosszan ez már készen van. Itt majd húzom ki a drótot, illetve lett egy kerti csapkiállás, mert az mindig kell, illetve a gyümölcsfáknak még egy sor kiállást kialakítottam. Ez is vakdugós, mert erre még nincs szükség, majd csak jövőre lesz rá szükségem. Illetve, ami még előrelépés történt, hogy a kútkávát kicsalusztam, srácokkal kibetonoztuk, illetve a másik oldalról is már tédommal kiállása a nyomórésznek, illetve a másik oldalra is kivalásva maga a kábelárok. Ebbe, ahogy látjátok, két KP-ecső fut. Egy 32-es és egy 25-ös. 25-esbe a villanynak a kábele fog futni, és hát már benne is van. A másik, a 32-es az öntözőcsőnek a másik oldala, ami lesz egy kiállása, és ezt az oldalt fogja majd ellátni vízzel, ahol szintén majd szőlő lesz majd kialakítva. Ki is lettek ásva a gödrök. 50x50x50-es gödröket ástunk ki a fiúkkal, úgyhogy május 10 környékén elkezdjük itt is a benti gyökeresztetésnek az eredményeit ide kiültetni. Itt még annyi van, hogy ezt még le kell majd dugózzam a két végét, hogy nyomást próbálni tudjam majd a rendszert, ezt az oldalát is, hogy nem ereszt valahol a illesztés. Na, úgyhogy most itt tartunk. A következő műsorszám az lesz, mint megtudtam a szomszédtól, hogy ezt a utat, ezt ők csinálták anno 1970 környékén, és ez olyan 9 méter mély körül út. Na, már most én megmértem, és ez csak 540 centi, tehát azt jelenti, hogy teli van iszappal, homokkal, mindennel. Tehát itt a kompresszorozásos megoldás az nem jöhet szóba, mivel
túl széles a kút, tehát ez ilyen ásott-fúrott, fúrott-ásott kombináció, tehát nem ez a, mit tudom én, 5-6 centi átmérőjű cső, hanem ez egy 40 centi átmérőjű PVC cső van ide lefúrva. Tehát itt nagyon nagy nyomású kompresszor kéne, hogy ezt át tudjam kompresszorozni, és olyan találtam ki. Ja, hát igen, mert ezt nem is tudom úgy, hogy belemászok, kitakarítom, kihúzzuk vödörrel, mit tudom én. Ez így nem megoldás, mert nem férünk bele. Felnőtt ember nem fér bele, a gyereket meg nyilván nem küldünk le ilyen mélyre, meg ilyen keskeny átmérőjű csőbe. Na, úgyhogy azt találtam ki, hogy itt van a szívócső. Ezt ki fogom merevíteni egy cserépléccel átmenetileg, és leveszem róla ezt a szűrőkosaras lábszelepet, és kerestem elő otthon egy használt lábszelepet, aminek nincsen szűrőkosara, és azt fogom rátenni. Ráerősítek még erre egy kompresszor csövet, amit a lábszelep alá fogok még engedni legalább 15 centire, és kompresszorral fogok bele nyomni apránként levegőt, hogy az alján lévő homokot, illetve iszapot fölkavarjam. Vagyis hát szűrőkosár nélküli lábszeleppel egy használaton kívüli régi szivattyút kihoztam, amit valószínűleg be is kell áldozni erre a műveletre. Az újat nem akarom ilyennek szétnyüstölni, és evel fogom a fölkavart iszapot, illetve a homokot majd szépen kiszivatni, legalábbis megpróbálkozott vele, és így kitakarítani a kutat. Mert itt még lejjebb kéne menni legalább egy 2-3 méterrel, hogy megfelelő mennyiségű vízhozam álljon rendelkezésünkre, amiből lehet öntözni, és nem dugítja majd el nekem a homok meg a mocsok a szűrőket, illetve magát az öntözőrendszert. Úgyhogy most ennek a kialakítását fogom most megoldani, és ennek a sikeréről majd beszámolunk, hogy ez hogyan is sikerült, hogy hány centit tudtunk lejjebb menni a kútba. Ha nem jön össze az a sztori, mert azért vannak kétségeim, de jobbat nem tudtam kitalálni, akkor beszélni kéne egy kútfúróval, és akkor ebbe a meglévő kútba szerintem, mivel ez nem egy kis csőkút, hanem ez egy 40 centi átmérőjű kút, megpróbáltatnék belefuratni, és akkor egy mélyebb vízrétegbe beleállni, hogy egy tisztább, jobb minőségű, folyamatos vízellátású kútunk legyen. Aztán majd meglátjuk, hogy ez hogy fog sikerülni. Na, úgyhogy egyelőre ennyi. Köszönöm szépen a figyelmet. Egy gyors lábkép itt a birtokról.